először is. Vegyetek a kezetekbe egy popcornt, és utána egy kólát. Nagy adagban. Mert a most következő film 18 éven aluliak számára nem ajánlott. És jó, hogyha hányunk. Mi a fene folyik itt? Adat az, ami folyik a picsába, olyan, mintha egy tonna tekilát ittam volna. Mi volt ez? Mi a szar volt ez? Azt ott egy csaj a tévében áll megbaszlag, gyere a pucihoz. Üdv! Én szeretnék veletek egy játékot játszani. Tudom, hogy most nem mertek megszólalni, de komolyan azt szeretném tőletek kérni, hogy vágjatok magatokból húst, és aki több húst vág le magából, az kiszabadul, és elmehet. Azt a kurva életbe beszartam. Én nem fogok miattad meghalni, G-Man. Kapd be! Rád fogok fosni, Hegi, én inkább a faszomat vágom le, az mégis jobb. Jaj, ne parázz már! Azt akarod, hogy én nyerjek? Kezdjél bele! De én akkor is félek, akkor levágom a két lábamat. Á, gyerünk, G-Man, gyerünk, utána megbaszol egy kurvát. Á, gyerünk, G-Man, már pár centi van hátra, koncentrálj, gyerünk. Á, ez kibaszottul fájt, baszd meg a picsába. Hol vagy, Hegi? Megnyertem a viadalt, jaj, de jó, kapja be mindenki, G-Man a királykaraj. Mi az Isten? Ne, basz, te vagy a garázsban!